Sziasztok! Az előző két videóban elmeséltem az egyikbe, hogy hogyan tervezem a menüt, a másikba pedig megterveztük a jövő heti menüt, úgyhogy mi maradt? A bevásárlás. Úgyhogy most elmegyünk közösen bevásárolni, hogy milyen ételekhez vásárolunk be jövő hétre. Azt az előző videóban láthattátok, úgyhogy ahhoz most nem akarok itt pluszba hozzáfűzni semmit. Átnéztem nagyjából a hűtőt, átnéztük együtt, hogy mi az, amit kell venni. Ezeken felül általában én az ebédhez írom össze a hozzávalókat, viszont meg szoktam ilyenkor nézni, hogy mennyit leszünk itthon az adott héten, amire bevásárolunk. Szóval, hogyha egész nap iskolába, óvodába és a munkahelyünkön tartózkodunk, itthon nem szoktunk akkor reggelizni, mindenki a maga kis dolgán, olyankor a gyerekek ugye viszik az uzsonnát, ahhoz készülünk elő, de jövő héten ez még nem téma, ez már csak az utána hétre való téma, úgyhogy még kell vennem egy pár ilyen reggeli vacsorához való dolgot. Elmesélem, hogy mi van a listámon, amit úgymond szeretnék követni, ezen felül tényleg csak az ilyen reggeli vacsora az, amihez egy-két plusz alapanyagot szeretnék venni. Szóval felolvasom a listát, aztán elmegyünk bevásárolni, és megmutatom, hogy mit vettünk. Az első, ami fel van írva a listámra, az a Yeastből egy ágynemű húzat. Ez nem kajához tartozik, de azt is ma fogjuk megvenni, mert hogy évek óta nézegettem ezt az ágynemű húzatot, és mondtam, hogy ha majd a miénk egy kicsit már rongyos lesz, igazából több mint két éve, csak ezt az egy ágynemű húzatot használjuk, amit láthatatok több videóban is. Mindig, amikor kimosom, azonnal szárítógépbe teszem, és utána visszahúzom, szóval gyakorlatilag tényleg nincsen váltás, nincs is rá amúgy szükségük, viszont már eléggé rongyos állapotban vannak, főleg a kis párnák, úgyhogy úgy döntöttem, hogy mivel akciós az, amit én már nagyon-nagyon-nagyon régóta kinéztem, igazából nem a minta vagy a fazon, egyszerűen az anyaga az, amire én nagyon kényes vagyok, és ezt néztem ki, ez általában 40 euró szokott lenni mindig a Yeastbe, és most 27,50, és úgy vagyok vele, hogy akkor most ezt meg fogjuk venni, illetve ami még nem étel és a listámon van, az a gyerekeknek fehér zokni tornaórára. Ez az egy dolog hiányzik most már úgymond az iskolás, óvodás cuccokhoz. Úgyhogy, hogyha találnék fehér torna zoknit, vagy hát igaz nem torna, sima, hosszú fehér zoknit, tudjátok, ami nem boka zokni, akkor annak nagyon örülnék. Szóval ez a kettő olyan dolog, ami nem étel-ital kategóriába tartozik. Aztán, ami fel van írva nekem ide a listámra, az orsótészta, sárgarépa, só, papírtörlő, hagyma, krumpli, tojás, kenyér, löncshús, fokhagyma, joghurt, tejfölsaj, tortilla, máj, tej és ecet. Szóval ezek lesznek a fő dolgok. Ezen felül, amit még kell vennem, és azt fel is írom ide, a szalámi. A Lidlben van az a fehér szalonna. Azt, mert azt nagyon szeretjük sütve. Aztán meglátjuk, hogy reggelihez mi az esetleg, amit még beszerzünk, úgyhogy tartsatok velünk, összeszedem a gyerekeket, és megyünk a Lidlbe, mert hogy most a férjem végig dolgozik egész héten, és a gyerekek itthon vannak, és nincsen ki vigyázzon rájuk, úgyhogy ez most ilyen gyerekes körút lesz. Mert meleg a szíven az Itt van. Na lányok, hazaérkeztünk, és mindjárt megfordítom a kamerát, és megmutatom nektek, hogy mit vettünk. A kaja részét, a Yeastbe egy dolgot vettünk, ami igazából négy tételből áll, méghozzá az ágynemű húzatot. Paplan húzatot vettünk, 5 euró volt, vagyis paplan, kispárnára külön vettem húzatot. 5 euró volt darabja, ez 40x60-as, mert hogy ekkorák a párnáink. És megvettem ezt a szuper anyagú takarót. Így is húztam a számot, mert hogy 65 eurót fizettem a Yeastbe, ami azért akárhogy nézzük, szerintem baromi sok. Viszont most kivételesen volt akcióba ez az ágynemű húzat, mert amúgy 40 euró szokott lenni, úgyhogy ezt most már tényleg úgy voltam vele, hogy évek óta
nézegettem, hogy egyszer csak meg fogom venni, úgyhogy térjünk rá a Lidl bevásárlásra, mindent megvettem, ami a listán volt, tényleg mindent, és ez nekünk nagyjából ilyen egy hétre beosztott kaják, úgyhogy mutatom. Kezdjük itt, kenyér, mi nagyon szeretjük ezt a toszt kenyeret, sokáig úgymond eláll, szóval ma van 25-e, és ez szeptember 6-áig jó. Szeretjük csak úgy is, megsütve is, meleg szendvicsnek is, mindennek is. Aztán tortilla, 2 darab tortillát hoztunk. Az a helyzet, hogy én ebbe beleszoktam tenni mindent, ami úgymond megmarad. Zöldséget, sajtot, szalámit, parízet, bármit. Aztán igyekeztem vinni használt zacskókat, úgyhogy azért látjátok itt össze-vissza mindenbe, de hát nem akartam ott venni újat, úgyhogy 3 darab répa, ez ugye a gulyásleveshez lesz holnap. Citrom, ugyan a listán nem volt, de láttam, hogy már az utolsó darab citromot vágtam föl reggel. Úgyhogy citrom, banán ez klubkártyával volt akciós. Alma, hát nyilván a gyümölcsöket azokat úgy megveszi az ember. Aztán hagyma, hát nem tudom mennyi lehet. Fokhagyma, 2 jó nagy fokhagyma, jó nagy gerezdek vannak benne. Aztán törlő, papírtörlő, az ilyen konyhai törlő, én azt nagyon szeretem. Nem konkrétan ezt, mert nekem totál mindegy, hogy milyen, de hogy szerintem kell ide a konyhába törlő. Aztán 4 liter tejet vettem, nagyjából ez elég lesz egy hétig, mert még 2 liter van itthon. Aztán a jövő héten lesz ugye makaróni, és a makaronit én ezzel a fajta löncshússal szoktam csinálni. Aztán 2 darab ilyen kibontott sószotyi, az esti mozizásokhoz én nagyon szeretem, mert a férjem utálja, hogyha kattogok a szotyival, tudjátok, hogy ahogy eszem a szotyit. Úgyhogy, hogy őt kíméljem, azért most kibontottat vettem. Aztán 2 orsó tészta, aztán egy jó nagy krumpli, ez talán 5 kilós vagy 8, nem tudom, hogy rá van írva. Szerintem nincs is ráírva. Nincs, de biztos rajta van a blokkom, majd megnézem. Aztán átjövünk ide. Tojás, 10 darab tojást vettem. Ez se volt ugyan a listán, viszont tudom, hogy tegnap fogyott el. Ez olyan csoki szósz, vagy krém, vagy nem tudom, minek szoktuk ezt mondani, amiket palacsintára, gofrira, ilyenekre szoktam tenni, és ezt szoktam általában csinálni vacsorára. A reggelire nem nagyon, mert reggel nincs kedvem soha sütögetni, de hogy... Ezt tudtam, hogy elfogyott. Aztán joghurt, ezek is ilyen reggelik, uzsonnák, az ecet. Képzeljétek el, hogy itt nálunk Szlovákiában 8%-os az ecet, és borzalmas, na, nem olyan, mint Magyarországon, hogyha oda fogunk menni, akkor majd veszek ott. De tegnap kidobtam a utolsónak a dobozát, és én azt szeretem így fertőtlenítéshez, vagy tegnap például ezt a párologtatót sikáltam ki vele, és már nincs, és itthon kell, hogy legyen egy kicsi ecet. Aztán só, májkrém, ebből sokkal jobban szeretjük a libásat, de nincsen soha mostanában Lidlbe, libás, csak kacsás, úgyhogy most kacsásat fogunk enni. Aztán fehér szalonna, ez megsütve nagyon-nagyon finom, és ezt fogom majd a karbonára alá tenni. Aztán ez a frankfurti kolbász, nagyon szeretik a gyerekek vacsorára, szoktam csinálni. 2 tejföl, sajt. Egyszerűen ez a sajt az, ami nekünk nagyon-nagyon bevált, ez a füstölt, és én ezt meg szoktam sütni magamnak, csak úgy egy kicsi olívaolajon, de amúgy reszelve, csak úgy magába, szendvicsben, mindenben nagyon szeretem. Aztán balkánsajt. Szoktam csinálni vacsorára kuszkuszt, és képzeljétek el, hogy kuszkuszt szoktam összekeverni ilyen sajttal és hagymával, és iszonyatosan finom, nagyon finom. Aztán csibemáj. Ez lesz az egyik napi menü, úgyhogy azért vettem, rajta volt a listán. Aztán szintén ez a húsok abszolút ki voltak fogyva a sütőnkből, a hűtőszekrényből, úgyhogy azokat egy kicsit pótoltam. Ez ilyen gyors, mi ez, fasírt. Igazából szoktam belőle ilyen hamburgerszerűt csinálni, de akár csak úgy magába is, hogy mondjuk mit tudom én, sült krumplival eszik a gyerekek, nagyon szeretjük. Aztán 2 szalámit hoztunk, és ennyi volt nagyjából az egész heti bevásárlásunk. Azért teszem hozzá, hogy most nem kellett húsokat venni. Mivel a fogyasztónkban van annyi hús, amit a jövő heti kajához szeretnék csinálni, úgyhogy ezeket nem kellett megvenni, úgyhogy ez most így nagyjából ennyi.
mennyit fizettem a Lidl-ben. Még így is, hogy gyakorlatilag ennyike dolgot, mert ugye szerintem annyira nem sok, ennyike dolgot vettünk, 45,10 € fizettünk, írom, hogy ez mennyi forintba. Szerintem az ahhoz képest elég sok, szóval, hogy itt semmilyen túl extra dolog nincsen benne, és hát az ágynem örömmel ne is beszéljünk, de abból szeretek egyetlen egyszer minőségit venni, és szeretném, hogyha ugyanígy most, mit tudom én, 3-4 évig csak ezt használnánk. Úgyhogy abból igyekeztem megvárni, hogy mikor akciós, és törekedni arra, hogy egyszer megvenni a jót. Úgyhogy ennyi lett volna a mai videó. Remélem, hogy így ez a kis videósorozat, így a menütervezés alapjai, a menütervezés bevásárlólista és a bevásárlás egy kis motivációt adott nektek is, és legyen szép napotok, találkozunk legközelebb. Sziasztok!